Na, sziasztok gyerekek, én itten Itachi vagyok, ebben a mai videóban, hogy elmondtam a TikTok videóban, a rövid videócskába, elmondtam, be fog nektek mutatni egy játékot. A játék neve nem más, mint UFL. Ennek annyi nagyjából a története, ugye, hogy Ronaldo fektetett egy csomó pénz egy játékba, ugye ebbe a játékba, és 2025-ben valamikor kioszták ezt a játékot telefonra is. Na akkor. Kezdjük el ugye a mai videókat. Elsőre be fogom mutatni nektek a sztort. Itt, hogy az első 11-et azt tud felépíteni. Most már vannak ilyenek is. Nagyon sok update jött be a játékba, ilyen frissítés, minden. Itt egy csomó mindent kapsz. Kapsz ingyen is ilyen dolgokat. Itt vannak a gyűjtemények. Itt tudsz kapni, hogyha ugye kezdő játékos vagy, kapsz leárazást. Kapsz az ilyen, a tokent elmondom azt, amire lehet használni. A legdrágább a 100-as, nagyon drága, 500 láj, majdnem. Most 600 láj, bocsánat. Mi? 550 láj, no, bocsánat, elnézést. 550 láj, ugye? Akkor itt ilyen izéket kapsz. A bándasz az ilyen ruhafajta, ilyen dolgok. Na itt a pekkek. A pekkek úgy működnek, hogy egy kicsit eltűnök, hogy egy kicsit ne fagyjon be a telefonom. Így. Itt vannak a játékosok, akiket itt ki tudsz kapni. A legnagyobb játékos, ami overallban van, és szintben, az nem más, mint 91-92, attól függ. Itt tudsz nyitani, na a tokeneket arra lehet használni, hogy tudjál nyitni. 10 ugye gyűjtesz, 10 gyűjtesz, tudsz nyitni ilyen. Az a sárga pont, az LP, tudsz nyitni ugyanúgy, csak annyi, hogy itt drágább. Jó, itt vannak játékosok, minden. Itt a bank, itt tudsz kapni, ilyen pontokat tudjál nyitani. Ami a játékban a legnehezebb gyűjteni, azt őszintén megmondom, azt ne nézzétek, mert az még annyi. De tudod, meg is tudom mutatni nektek, megnézzek egy videót, csak egyet nyitunk. Jó, csak a francia lesz. Visszajött szerintem. Na, visszajöttem. Kaptunk 30-at. Itt vissza a pekkekbe. Na most egyet nyitunk. Most ugye a másodikba fogok nyitni, ott az Olissias kell nekem a csapatba. Így néz ki. Ugye frissítésbe adták, most már így néz ki. Nézzük meg. Nem kapunk semmit. Jó, rendben. Annyi, hogy itt ami a rosszabb. Itt a market az nagyon rosszul van megcsinálva, már nem úgy van, hogy mint az FC-be beírod, és úgy kapod, nem. Minden 12 órában, 12 vagy valamennyi, nem, 15 óra, valami ilyesmi, nem tudom. Most még 12 óra, az változik. És most már ott is lehet csinálni, tudsz kapni nagy játékos, itt tudsz csinálni kontraktokat. Például itt lássátok-e. Itt is vannak ugyanúgy effektek, minden. Tudsz nyitani. Igen, ebben arról, hogy a market az kicsit rosszul van megcsinálva, de azzal ne foglalkozzatok. A klán az nem tudom, hogy működik, az nem tudom, hogy valamit itt azt írja, the future is on develop, nem tudom. Akkor a kestenek az nagyon könnyű, itt az a PES, amit tudsz izélni, mint például klán, ki tudod venni. Nem drága egy PES, úgy lehet. Hogyha a legdrágább, hogy kapjál plusz még 20 ilyen rewardot, azt mondja, hogy hogy 140 láj, hogyha megkapd a kant, azt install revanche, az csak 55 láj. Jó, kapsz itt dolgokat, egy csomó dolgot, pakkokat, dolgokat kapsz minden, jó. És akkor itt vannak a questionok, amiket tudsz csinálni, ez a daily, ez a weekly, most már tudni kell, meg kell csinálni én is. Ja, igen. Ittán azt én meg fogom mutatni gameplayben, nem tudom, hogy elég időm lesz-e. Már ugye már előbb vagyok minden. De annyi az egész, hogy itt meg fog nektek valamit mutatni. Szerintem ezt már tudja, sok ember fogja tudni, de inkább megmutatom. És akkor itt a turnament, ez egy kicsit bonyolult ügy, de ezt is meg fogom mutatni aztán. Láthassák.
Jó, most hát a kedvenc részem, amivel én szerintem nagyon büszke vagyok a csapatomra. Sokan mondják azt, hogy ilyen közepes csapat, de én szerintem azért, hogy hogy 2 hónapja, 3 hónapja játszottuk, azért nekem az egy jó csapat. Már dobja B, kicsit lassú, bocsánat. Már ülőben vagyok, és a telefon ilyenkor, a telefonok a kicsike izéje, az energiája fogy, és akkor nem jó, bocsánat. Ez a csapatom, igen, egy dolog itt muszáj, hogy legyen, hogy mondjákod, hogy legyen cserepadot, már ugye, ha nincs cserepadot, akkor az nem ér semmit se, az muszáj, hogy legyen. Nekem úgy van a csapatom, hogy ezt aztán lesz egy külön videó, amit TikTokra fogok kirakni. Úgy van, hogy kapuba Donnarumma, Rüdiger, Dumfries, Laporte. Annyit mondok, hogy mindig 2 várok Reo. Úgyhogy ezen túl mondjuk, hogy meg Train, van pár ilyen, maximum 10-re felmenjen. Most nincs annyi pénzem, kell vegyek. Jó, vissza, tréning előtt minden kap 2 plusz 3-ot, nem tudom. Én itt az Mbappéval, ugye kinyitottam az Mbappét, kaptam vele plusz 3, ugye 92-re alapból felvittes, kaptam még plusz 3-at. Akkor van egy Salam, egy Haalandom, egy Rafinha, egy Gravenberch, és egy De Bruyne, van egy Dembélé, Watkins, Lautaro, Porro, Gabriel, Messi. Itt annyi az egész, hogy a Messit az azért raktam amúgy nagyobb a Salah, úgy lehet, hogy most kapnék, nem kapok mínuszat, nem kapom ugye cserepad minden. Igen, jó, akkor igen, most lesz egy dolog, amit én el fogok most mondani, az, hogy Discordba, hogy ugye mi kezdőt, vagy hogy most már játszotok minden, lépjetek be a csoportba. Megmutatom, community, lépjetek be a Discordba, mert minden hónapban szerveznek egy turnamentet. A turnament úgy van, hogy az első kap 2200 pontot, amivel tud nyitani, nem olyan kék, hanem az a sárga árp, olyan pénz. És kap mellé 10 pakkot. A másodikáj az úgy látom felit kapja. Nem tudom biztosan. Aztán megnézzük később, azt aztán elküldöm így TikTokba. Kirakom. Jó, rendben vagyunk. Akkor itt TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, Discordon lehet. Display, ugye 60 fps a max. Gameplay. Akkor van itt a control százta. Nem, a HUD. Ja, HUD ez. Rendben, akkor ittán valamilyen menedzserizé van, nem tudom. Azzal nem nagyon szoktam foglalkozni. Nem. Az valamiben segít. Jó. Akkor itt ugye az event, mint az eventek. Na. Az, hogy ez a turnament, hogy tudsz kell menni játszodni, hard, pro, ilyesmi. És 37 000 pontnál kapsz egy ilyen, tudsz egyet nyitani. Jó, rendben. És akkor itt, amit nagyon szeretek, az, hogy te játszasz, és még kell 3 ember. És úgy van, hogy... most már megmutatom. Start. Most is a meccsekhez vagyunk elizélődve. Várunk, hogy keressen embereket. Úgy. Jó, most mi választunk. Választom az Mbappét. Például. Most mi kész vagyunk, várunk a következő csapatra. És úgy van, hogy lássátok ki, hogy nem én vagyok egyedül, hanem van még plusz 3 ember, akivel játszodok. Mint például itt is lássátok az ellenfeleim. Van egy Ronaldo, egy Ramos. És úgy van, hogy te vagy egyedül, és a többi, meglássátok ti. Most inkább itt hallgatok, és itt csak figyeljetek, és tanuljatok. Nem, amúgy nem tudok nagyon jól játszani, csak élvezem a játékot. Aj, de broszki, induljatok kamarádni. Valamelyiknek rossz a neten ahol. Jó. Így néz ki, én ott vagyok, itt a Mike.
Now, who's going to be the first to inject some pace? First pass and the game is on. Ramos! It's out after that poor touch. Loads of options here. Mbappe! That's not what they want right now. There's a whistle. Ref spotted a foul. An option or two to pass. It's a 1-2. Shit. Possession in the centre of the pitch. This guy and the ball hits the net. Look at the support he's got. Silva! What the fuck are you doing, bro? Collects the ball easily. Now they can take advantage. Great vision. A cautious. That's the benefit of home advantage. Two-goal difference now. It's time for the guests to close the gap. Mbappe! The referee signals and the away team start again. Oh, they've lost the ball. That wasn't the greatest idea. Oh, hello. Looks promising. He's going for goal. The last line of defence saves the day. Mbappe! Building something here. Dear, you play dirty in the box and it's bound to be a penalty. Penalty. Please, bro, score. Ez így működik nagyjából. What on earth did he intend to do? Well, to score a penalty. Tried to. Well, never mind. Ronaldo! Kihagyja. Pass, bro, pass for me, pass for me. He's got to shoot! Ronaldo! Pass for me, bro. That was poor. That's a foul. That'll be a free kick. Pass. Just. Hova pass? Az abban, hogy itt nagyon sokat tudsz mérgelődni. Silva! Pass for me, bro, pass for me. The referee blows up for a foul. Courtois! Pass, bro, pass. Gyere passzolj. Elveszem. Csó! Offside. It won't count. Mbappe! Francba. The referee decides that's a foul. Courtois! Tudod szerezni, ki tudod szerezni, nem tudja megszerezni. Francba. Absolutely működik, ez nagyon jó. Bocsánat, hogy nagyon izé mondom. Pass, bro. 3-0 and the ball is back on the centre spot. Ronaldo! There's a whistle. The ref spotted a foul. Just shoot, bro. I respect that. Oh, fuck. Védett. Mondom, nem nagyon tudok játszani. Pass, bro, pass. You can now push. France. France. Siinä nagyon tudtam. Ez a így néz ki.
És igen, nagyjából az így néz ki így az egész izé. Jó. Ügyelek, mi lesz az szép. Thank you everybody for your support today. See you at the next match. És igen, az nagyjából így néz ki. Winner Blue Team, oh my god. És MVP voltam, azt a te. És igen, nagyjából ez a videó annyi lenne. Tudom, még lenne, amit bemutasson, mint például a meccsek. De merülőben van a fülesem is, mindes füles nélkül nem tudok nagyon videózni. Ugye a háttérzajok, minden nem nagyon szeretem. Ha ma bemutatom, kirakok egy videót. Ki fog rakni egy videót YouTube-ra és TikTokra is a meccsekkel kapcsolatban, úgyhogy én Janusz voltam, remélem, hogy Janusz, jó van is. Én itt Tacsi voltam, remélem tetszett az a videó, csőztök!